Jobb. Jobb. Hallod, olyan jó hang volt, hogy ilyet még sose hallottam. Mi akkor most már jó? Igen, most már jó. Jó, akkor Mi is jó? a tiéd tökéletes, na akkor indulhat a felvétel. Na, köszönjünk be. Ja. Kezdjed te! Hello. Na, Elmondtam területet. na sziasztok, és én itt vagyok a Matyi, és ez a Playlist csatorna, ez egy podcast videó lesz. Burján Fanniról fogunk beszélni, itt van velem. Mutatkozz már be. Fili. Hm. Igen. Segítje vagyok Matyinak. Nem, csak most elhívtam egy podcastre. Na, akkor bazd meg. Nyugi, nem tartom a pincébe fogva a gyereket, de szinte azt csinálom. Na, akkor Szili, mit gondolsz Burján Fanniról? Azt gondolom, először kisgyerekkoromban elkezdtem nézni őt, vicces volt. Uh-huh. De rájöttem, hogy az a nő egyre gélyebb. Hát nem hiszem, hogy gay, de azért nem az, hanem az, hogy a kisgyerekeknek gyárt tartalmat, ugye, és olyan szexuális elemeket tesz a videóiba, amit felnőtt vicceknek szoktak hívni, ugye. Hát nem csak az, hanem olyan nagyon fura is szok lenni. Uh-huh. És mit gondolsz például a temetős... Megnézed egyik videóját, Igen. akkor rájössz, hogy azért eléggé nem annyira gyerektartalmakat készít, inkább olyan 10 éves tartalmak. Hát azért 10 éveseknek se készít. Ma néztem egy pár videóját, hogy azért legyen elemel bazd meg, elfelejtettem beszélni. Ide majd bevágom az Orbán Viktoros izét, ahol elfelejt beszélni. Most mentem fel a csatornájára. Hát én is mindjárt felmegyek, csak szétfagyott a gépem. Hát én megnéztem egy pár videót a nap folyamán. Eléggé gyerek videókat készít. Nekem egy emberre hasonlít, nagyon Burján Fanni. Bújj el, Fanni kb. Na, de egyébként az van, hogy... Azért ezek a TikTok videói eléggé olyan furák szoktak lenni. Azt a videóját láttad, ahol úgy megy, mintha segbe lenne baszva? Hát nem, mert én alig néztem ezt a nőt. Ja, hát- A profilképi az olyan, hogy 10 ember rácuppan egyből. Hát igen, de egyáltalán nem is értem most így szempontból nézve. Kisgyerekek nézik a tartalmat, egyértelműen kisgyerekes vicceket is használ, de ezek a kisgyerekes viccek, amiket használ, azok nem normálisak, mert egyébként nem is gyerekes viccek már a legjava, hanem inkább már szexuális tartalmat ad el gyerekeknek, szóval pornót ad el. Szinte pornót ad el a gyerekeknek. Hát meg van ilyen videója, nem annyira rég keltette fel, hogy megfogja a kamerát, és oda belerakja a kamerát, azután felvesz valami fiús maszkot, és rászalad egy ölegemberre. Ezt én nem láttam ezt a videóját még. Mert most szétfogyott a faszongépem. Szóval most kapcsolgatom ki be. Na de ezért nem jó egyébként a Lenovo gép. Na és egyébként az a baj, hogy nem is az, hanem ugye van ez a jelenség szinte. Hogy nincs semmi értelme, amit ő csinál. Mint hogyha leégtek volna az agysejteim, el is felejtettem a beszélni már, szerintem ez hallatszik. Leégeket az összes agysejtem. Jó, mondjuk leginkább lányoknak tart tartalmat, mert ő is
egy lány. Hát nem hinném, hogy lányoknak tartalmat. Hát ugye a gyerekek azok azért kattintanak rá, mert tele van ingerekkel. Clickbait-tel van az egész videó tele. Hát bazd meg, minden egyes szövegnél ott van egy faszon karcsúhintás. Csatornáján, és olyat lát, hogy kápott boka. Fel sem megyek oda. Aztán azt látod azt a videóját, ahol a temetőben van? Ja, igen. Na hát az se egy normális dolog. Bazd meg, az összes nevet, ha kicsendulásról volt, még akkor se lett volna normális. Most képzeld el azt, hogy ott van valakinek a rokonja, az bazd meg megnézi ezt a videót, azt annyit lát, hogy hogy ott van a Milka csoki, a rokonja a sírkövén. És ezt remélem, hogy valaki el tudja juthatni ezt a podcastet Burján Fannihoz, hogy bazd meg, hagyjad abba, bazd meg, nem mondok csúnyákat, mert ez már elég csúnya volt, amit most mondtam, mert le fog tiltani a YouTube. Szerintem valahogy próbáljátok meg jelezni ezt a csatornát a YouTube-nak, biztos kurva sok kisgyerek fog ide jönni a videó alá, hogy hát a Burján Fanni a legjobb, meg a Burján Fanni, igen, 6 évesen lehet, hogy jó. De amit ti nem tudtok, hogy amikor olyanokat mond nekem egy kisgyerek, hogy ő nézett Burján Fanni videót, és hogy egy kis cérnák, fehér cérnák mennek valami tűbe, na azért már durva szerintem. Szóval... Vannak azok a legnagyobb hülyés videói, hogy mindig eljátsz ilyen szerepeket, az nagyon hülyés. Aha. De 24 órás videói van tele az egész. Egyébként most nézem. Igen, meg ilyen 24 óra popcorn. 24 óra porhú. De itt azért feladni eléggé ijesztő videót, Mit? hogy valami ilyen városról néz valami ijesztő videókat. Ó, azt láttam. A Azt láttam. oficiális csatornáján, Az... de valami 6 millió gyerek nézi. Ez eléggé nem durva. 6 millió gyerek? Hát jó van, De... lehet, hogy nem iratkoznak fel rá, de túl sokan nézik. Igen, de szerintem a mai videó az ne csak Burján Fanniról szóljon, hanem több ilyen olyan videósról is, aki ilyen gyerekeknek tárgyaltalmat, szóval még egy párat felhozhatunk. Mondani egyet, mindent kihányom magamat. Igen. Hát én vagy 100-at tudok. Nem én, mert én tudok egy elég rosszat. Kezdjed. Iron Channel. Hát azzal az a baj, hogy az tényleg olyan videókat gyártott, amik de az... Szellemet idéztem. De az a dolog, hogy mi a baj, hogy az már egy csomó ideje visszavonult azért, mert ugye hát elvileg levetkőztetett egy pár gyereket Discordon, 12 éves lányokat, és az már ugye pedofilság. Meg elég sok horror videót rakott fel gyerekcsatornára. Hát nem is inkább gyerekeknek gyártott tartalmat, hanem például ott van Paul Street, aki most Azalia. Az is horror videókat tett fel. Keres rá a csatornájára, meg is nézheted. Ő először ilyen gyerekcsatornával kezdte. Emlékszem, még régen én is talán néztem egy-kettő videóját. Én is. Elkezdte egyre jobban ilyen horror videókat csinálni, és De nem is az, mert azért azok érdekesek is voltak, meg legalább nem egy Burján Fanni féle videós lett belőle. Csak az, hogy levetkőztet egy csomó gyereket, és azért az durva volt. Bazd meg, itt fordulódik a telefonom össze-vissza. Na. Geci. Na. Aztán például ott van Elek Robi. Vagy viccelek. Ezek a videósok egyáltalán mi a faszomat csinálnak az interneten? de miért Elek Robi? Mindig jó van. Gyerekkészítő volt. Most meg már minden egyes videója horror.
Nem, mert mindig vannak olyanok, hogy az iskolába csúfolták ezt meg azt, azért, mert maszk volt rajta. Hát bazd meg, én meg nem vállalom fel az arcomat azért, mert azt mégis Robloxba csináljuk a podcastet, nem valóságban. Én azért csinálom itt a podcastet, mert nem lenne stúdióm, ahol tudnák podcastet csinálni. A gyereknek meg nincs jó arc, azt azért hord maszkot. Hát Elektrobira ránézel, már a videó elején a feje annyira hülyén néz. De nem is az, mert ott van Jánosi Kergő is. Az már kiöregedett. És még mindig olyan izéket gyárt, ma megnézted volna a TikTok profilját, mert most utána jártam ezeknek a cringe izéknek. Kotont akart csinálni. Tutti Kotont. Aha. Szóval Kotont akart csinálni. Még csak az kéne, bazd meg, hogy a kisgyerekek az óvodába, meg az iskolába ott futkossanak nekem, hogy bazd meg, nézd, mi van. Tutti Kotonom, bazd meg. Azt meg lehetne rendesen kirázni a hideg. De ezek már nem normálisak, mert Burján Fanni is, amikor felfújta a Kotont a videójából, nem tudom, hogy te azt láttad, de Kotont fújt fel a videójából, és azt eldobta, és átfújt a szomszédba. Én nem lennék Burján Fanni szomszédja, mert minden nap kotonokat találnak az udvaromba. Na, amúgy Jánosi Gergőről azt elmondom, hogy nem a legrosszabb videós, ő eléggé azért gyerekbarát, de nagyon fura videói is vannak. De nem is az, hanem Jánosi Gergő ugye régebben tök normális tartalmakat gyártott, meg minden. De mostanában már olyanok vannak, hogy 40 évesen vagy 50 évesen rá van kényszerülve arra, hogy hát végül is gyerektartalmakat gyártson, pedig látszódik rajta, hogy ezt nem élvezi. Mert csak ebből hozhat pénzt, mert ezt csinálta az utóbbi 10-20 éve. 10 évben, mert 20 éve nem létezik a YouTube. Ja, meg már nagyon öreg is. Igen. És ezért nem is ajánlom senkinek ezeket a videósokat. Tényleg, aki normális videós, én csak azért töltöm fel ezeket YouTube-ra, mert aki normális videóz, az Twitch-en van fent már. Szóval, igen. Normális videósok akarnak, nem gyerekcsatorna, de feljöhetnek rám is. Hát de Twitch-en az jobban be lehet már futni. Ha nem gyerektartalmakat akarsz készíteni, csak az a baj, hogy ott élőzni kell. A következő témánk az meg legyen a játszótér. Te már voltál játszótéren? Valami bajod van a játszótérrel? Van egy pár bajom a játszótéren. Azt észrevetted, bazd meg, hogyha elmész egy játszótéren, mi a faszom az a sok dolog, ami ott van? Ja, még azok a oszlopok, amik kijönnek a játszótérből, nem nézem magad elé, hanem nézel hátra, futsz, és beleállsz, és leesel. De nem is értem a játszótereket. Ott van, bazd meg, ilyen majdnem egy kilométer magas, bazd meg, mászóka fölfelé. Aztán, ha arról leesik a gyerek, úgy kitöri az összes csontját. Én arra régebben sokszor másztam fel, azt nem akartam lemászni, mert féltem, azt anyám hívta a rendőröket. Szóval igen. Na de jöjjön egy másik téma, ez most csak így random volt, amiről most sokat fogunk beszélni, ez ilyen, minden nap lesz egy ilyen, ha valaki Roblox miatt van itt, egy Robloxos téma. Szeretném feltenni azt a kérdést, hogy mit gondolsz az Emergency Hamburg Hunor szerveréről? Hát, A tegnapi dolgot én is tudom, meg azt is, hogy mik vannak ott. De az egy normális szerver volt, de mostanában nem szokott az lenni. Mert megállta egy rendőr téged, és odajön, és nem csinál semmit.
De mégis ez a legjobb szerver szerintem. De majd te is elmondhatod a véleményed persze. Mert itt legalább nem kell az engedély rabláshoz, és szerinted ez mi van ilyenkor? Na igen, én néztem régen egy videót, meg most is néztem egy videót, és hát feljoinoltam a szerverére, mert még Hunornak a szervere nem volt meg. Elég sokan fent voltak, na, beléptem, és nekem azért bannoltak meg, mert az volt, hogy meg kell kérdezned, hogy vehetsz-e fegyvert, és hogy rabolhatsz-e. Meg kellett kérdezned. De ebben mi a szabály? Ez egy RP játék. Igen, ez egy RP játék, szóval nem is kéne megkérdezni. Ez olyan, és kitől kérdezed meg egyáltalán? Mi menjek oda a rendőrséghez, és akkor elnézést, rendőr úr, rabolhatok egy bankot? Ja, persze, nyugodtan rabolt ki, majd biztos ez lesz a véleménye. Ezek a mai szerverek a Hunorén kívül nagyon rosszak. Igen, szóval szerintem a Hunori a legjobb szerver, és én is megpróbáltam őt ide meghívni, hogy beszélgessünk egy picit, de még mindig nem válaszolt. Még lesz egy pár podcast, minden héten egyszer vagy kétszer lesz podcastünk, ez most az elköszönés része, szóval mindig lesz podcast, a héten egyszer-kétszer, és random témákról fogunk beszélgetni, mint például a mai. A mai az ilyen össze-vissza volt, mert kiégett az összes agysejtem a Burján Fannitól, szóval remélem ezt elnézitek. Ha tetszett a videó, akkor ne iratkozzatok fel, még véletlenül se. Na és akkor köszönjünk el, szerintem. Ciao. Cső.